következő játék, amit most ismertetni fogok veletek, az a Pineapple. Annak két változata van, van a Crazy Pineapple és a sima Pineapple. Ez ugyanaz, mint a Hold'em, annyi különbség van, hogy minden játékos három lapot kap kezdésnek. Tehát minden ugyanúgy, a flop is ugyanúgy jön le, a turn is ugyanúgy jön le, a river is ugyanúgy jön le. Ezt szokták no limitben is játszani, meg pot limitben is. A játék a következő, a sima Pineapple-be. A játékos megkapja a három lapját, és eldönti, még mielőtt lejön a flop, hogy melyik lesz az a lap, amelyiket ő eldobja. És utána minden ugyanúgy megy tovább, ahogy a simán a Hold'embe. Most ő kiválaszthatja, hogy eldob egy hatos, hogy ászhatja legyen, vagy eldob egy ászt, hogy hatos párja legyen kézben. És mindez flop előtt. Másik játékos, itt sem olyan könnyű a dobás, mert vagy a flush húzóját tartja meg, vagy a bubidálmáját. És ezt szokták úgy is játszani, hogy izgalmasabb legyen a játék, hogy nyitva dobják el a kártyát. Ez azt jelenti, hogy ez a játékos fogja, eldob egy négyest, ez a játékos eldob egy ászt. Ugye már akkor érdekes, hogy mi lehet az a lap, ahol egy ászos kártyát dobnak el. De lejön a flop, és ugye itt már ugyanúgy játsszák tovább a játékot, ahogy egy simán egy megszokott Hold'emben. A Crazy Pineapple, annak pedig az az érdekessége, hogy itt flop után dobják el a kártyát. Ez pedig úgy néz ki, hogy ugyanúgy megkapják a játékosok a három lapot. Itt lejön a flop, megvan ugyanúgy a licit kör, lejön a flop. És itt eldönti a játékos, hogy mennyire egyezik a flophoz az ő lapja, hogy melyik lesz az, amelyiket eldobja és megtartja. Itt jelen esetben mind a ketten elég rossz lapokat kaptak. Ő sajnos nem nagyon tud sehova alakulni, őnek így lesz egy lyuksora. Itt is megbeszélés szerint úgy működik, hogy vagy nyitva, vagy csukva dobják el a lapot. Ugye, ha nyitva dobják el, akkor abból már lehet következtetni a másik lapjára, azok már nem plusz információ. Ugye jelen esetben mondjuk ő eldobja a kettest, ez egy könnyű dobás. Itt eldobja az ötöst, mert talán lehet egy backdoor flush húzója, az azt jelenti, hogy turn riverre jön le a flush-e. Nézzük, hogy hogy alakul a dolog. Ugye neki marad az ász magas, neki marad a dáma magas, és riverre megérkezik az ász. Ugye meg lesznek az ász párja, 9-es párral és király kickerrel. Ez a játék eléggé izgalmas, mert ugye azért három lappal indulunk csatába, és azért itt több az esély annak, hogy találunk magunknak valami nagyon kedvezőt három lapból. Igaz, annyi a hátránya, hogy lesznek benne nehéz szituációk, amikor ugye flopon el kell dobjunk egy lapot, hogy mondjuk feláldozzuk a flush húzónkat, és közben van egy párunk is, törne azonnal lejön a flush. Vagy a sorhúzónkat áldozzuk fel a top párunk mellé. Tehát az a lényeg, hogy itt nagyon sokszor megtörténhet az, hogy eldobjuk a lapunkat, amiben nem bízunk, mondjuk a lyuksorunkat, és törnön vagy riveren azonnal lejön, és ugye marad egy párunk, és mondjuk megvernek minket. Tehát itt ez tényleg a szerencse faktor megint növekszik ebbe a játékba, hogy melyik lapot fogjuk megtartani. Elég jó pofa játék, tehát baráti társaságok szeretik játszani, én is kifejezetten szeretem, pedig nyerni még én nem tudtam rajta, de tényleg egy elég izgalmas játék.